A festői szépségű tájon települt Szent Gotthárd kezdettől fogva központi szerepet töltött be. Központja a Rába völgye egy részének, a Vendvidéknek és az Őrségnek. Ugyanakkor három határ, a magyar, az osztrák és a jugoszláv találkozási pontja is. A szelídebb Lankárd üdezölgye itt vált komorabbra. Sötétebb tónusú fenyvesek jelzik a hegységek közelségét. Változó formák, színek, hangulatok adják varázsát, megunhatatlan szépségét. Sem kevésbé jelentőségét is, hiszen a tájegység folyója, a Rába nem pusztán szemet gyönyörködtető látvány, de a környék település hálózatának meghatározója is egyben. Feltételezik, hogy létezett már a Szent Gotthárdról elnevezett falu, amikor 1183-ban harmadik Béla ide telepítette a cisztercita szerzeteseket. A kolostor alapítást megörökítő festmény ma a Nemzeti Galériában látható. A kolostor a továbbiakban évszázadokon át meghatározta a település fejlődését. A kezdeti időket idézi a ma is meglévő templom, amelyet 1677-ben építettek, majd magtárrá alakítottak át. A régészeknek alapos okuk volt feltételezni, hogy itt kell keresniük az egykori cisztercita apátság épületének maradványait is. Az ásatások igazolták a feltételezéseket. Kiderült, hogy a magtár templom déli fala alapjaiban középkori eredetű, s ugyancsak románkori a nyugati fal is. Az ásatások még közel sem fejeződtek be, de a feltárások nyomán már meghatározható az egykori kolostor alaprajza. A ma Szent Gotthárdon látható műemlékek döntő részét a 18. századi barokk újjáépítés alkotta. Fel 1740 körül az ország egyik legszebb barokk temploma. Ezekben az időkben nyeri el a település mai arculatát. A templom és a kolostor 1740 körül épült fel. Az impozáns méretű, kívül faragott kőszentekkel belül 10 oltárral díszített templom a barokk művészetnek egyik felülmúlhatatlan hazai remeke. Mennyezett freskója a Szent Gotthárdi csatát, valamint Szent János apostol látomásait örökíti meg. A díszes szószék, az orgona és a padok faragása Schreitzenmeier cisztercita fráter alkotása. A kolostor helyiségeinek eredeti rendeltetését az ott élő szerzetesek leírásaiból ismerjük. Berendezésük fényűző, művészi volt. A termek ünnepélyes hatását a falakat és mennyezeteket borító festmények emelik. A freskókat Matthias Guzner készítette.
mind jellegzetes darabja a kornak és a barokk művészetnek. Kolostor épületében ma a Szent Gotthárdi Tanács működik. Szent Gotthárd villamosítása már 1897-ben megvalósult. A fejlődés ütemét gyorsította az 1873-ban megépített Grácz-Szombathelyi vasútvonal. A község polgárai 1891-ben határozták el, hogy gimnáziumot alapítanak. 2 év múlva megtarthatták az első ünnepélyes tanévnyitót a megye első állami gimnáziumában. Igaz, az iskola végleges felépüléséig még újabb 2 esztendőt kellett várni. A városiasodás jelei a szellemi élet más területein is jelentkeztek. Szent Gotthárd nyomdája országos hírnévre tett szert. Az élénk kulturális művészeti élethez hozzátartozott a mozgalmas színházi élet is. A természeti adottságok a tájegység ipari központjává is tették a települést. A legjelentősebb üzemek közé tartozott a dohánygyár, a kaszagyár és az ország legrégebbi selyemgyára. Az iparnak napjainkban is óriási a jelentősége. A környék lakosságának zöme ma is itt talál megélhetést. A környező falvakból naponta érkeznek a munkásokat hozó vonatok, autóbuszok. Az egyik legnagyobb hagyományokkal rendelkező üzem a kaszagyár. Gépeinek, berendezéseinek zöme már a felszabaduláskor ipartörténeti ritkaságnak számított. A 60-as évek közepéig az ősi módon nagy mesterségbeli tudással és nehéz fizikai munkával készültek itt a mezőgazdasági szerszámok. Időközben az üzemet a Rába Magyar Vagon és Gépgyár vette át, és ezzel kialakult az új profil és a korszerű nagyüzemi termelési mód. A fejlődés eredménye a 350 millió forintot meghaladó éves termelési érték és a gyárból kikerülő mezőgazdasági szerszámok és állattenyésztési gépek. Nem kevésbé látványos fejlődésen ment át a selyemgyár. Az automata berendezéseken fényes villámokként cikázó fonalak a legkülönbözőbb színű, mintájú anyagként hagyják el a gyárat. A 4600 négyzetméteres szövőcsarnok, a kor követelményeinek megfelelő gyártósorok egy 350 millió forintos rekonstrukciós program eredményei. A téglagyárban a hagyományos kézigyártást a 60-as években váltotta föl a gépi téglakészítés. A gyár működését hosszú távon is biztosítja a környéken található jó minőségű és mennyiségű alapanyag. A felszabadulás után talpra állni nem tudó faárugyár 1948-ban bezárta kapuit, és csak 1963-ban szervezték újjá. Azóta itt is megjelentek a korszerű fafeldolgozó berendezések,
hogy a legkülönbözőbb termékek készüljenek a környék bőven kínálta alapanyagból. A Szentgotthárdon élők és a bejárók nem csak munkalehetőséget várnak és kapnak a településtől. Az üzletek 22 000 ember ellátását biztosítják egyre emelkedő és városiasodó színvonalon. A kirakatok gazdagon kínálják árujukat. Az őrségáruházban és a különböző szakboltokban szinte minden megtalálható. Ma már nem kell a megyeszékhelyre utazni egy divatos ruháért, cipőért. Helyben vásárolhat mindenki bútort, háztartási gépet. Élelmiszerből a modern ABC áruház és a kisebb boltok kínálnak bőséges választékot. Éttermek, eszpresszók, büfék kínálnak finom falatokat. Ma már, ha egy település ellátásáról beszélünk, szót kell ejteni a kulturális ellátásról is. A nagyközség járási funkciókat ellátó könyvtára egyre fejlődött, gyarapodott. Szolgáltatásait egyre több gyerek és felnőtt veszi igénybe. A kultúra, a művelődés írott emlékei, a régi korok tárgyainak bemutatására is törekszik a leendő város. Régi vágya teljesül hamarosan Szentgotthárd lakóinak. A nagyértékű helytörténeti gyűjtemény, amelynek anyaga évtizedek óta padláson, raktárban porosodik, végleges otthont kap egy méltó épületben, s látható lesz a nagy közönség számára is. A tájegység múltjáról, az itt élő népek szokásairól, kultúrájáról mesélnek ezek a tárgyak, egy feledésbe merült világ értékeit mentik át a jövőbe. A múlt hagyományait, a nemzetiségek kultúráját a fiatalok éltetik tovább művészeti csoportjaikban. Az ősök dalai, táncai tovább élnek, szerves részévé válnak napjaink kultúrájának. A gyönyörű táj, a dinamikusan fejlődő település, a vendégszerető helybeliek nem csak a hazai turistákat vonzzák. A város közelében van hazánk egyik nyugati kapuja, a Rába-Füzesi határállomás. Egész évben érkeznek a külföldiek, sokan közülük mielőtt a Balaton vagy a főváros felé vennék útjukat, kis kitérőt tesznek Szentgotthárd felé. De jönnek Ausztriából szép számmal rokonok, ismerősök, barátok is, akiknek úti célja a határmenti település. Vas megye településhálózati fejlesztési terve részleges középfokú központként jelöli meg Szentgotthárdot, és ezért szükségesnek látja, hogy 1985-ig várossá fejlesszék. Ennek megfelelően az urbanizáció követelményei szerint nem pusztán az intézményhálózat gyarapítására gondoltak a vezetők. Korszerű otthonok, lakótömbök nyújtanak már ma is városias kényelmet összkomfortos, távfűtéses lakásokkal. De sorra épülnek a szebbnél szebb családi házak is, megőrizve a település jellegét. A nagyközségben mindent megtesznek azért, hogy a szülők nyugodtan, gyermekeiket jó helyen tudva járhassanak dolgozni. Szinte folyamatosan napirenden van az óvodai hálózat fejlesztése. Feszítő gondokat enyhített 1970-ben a korszerű, 100 személyes új óvoda elkészülte. De hamarosan kevésnek bizonyult a hely, hiszen csak 180 gyereket tudtak elhelyezni, annak ellenére, hogy az üzemek is igyekeztek javítani a helyzeten. Szükségessé vált a Kossuth Lajos utcai gyermekintézmény,
újabb 100 személyes épülettel való bővítése. Ma már elmondhatjuk, hogy a szentgotthárdi gyerekek korszerű intézményekben, szép és egészséges környezetben tölthetik el napjaikat. Szakképzett pedagógusok figyelik, irányítják fejlődésüket, és játékos foglalkozásokkal alakítják bontakozó képességeiket. A Vörösmarty Gimnázium nem csak a múltban töltött be jelentős szerepet. A háborúban alaposan megrongálódott épületet a szülők és a tanárok közös erővel hozták rendbe, tették alkalmassá a tanításra. Sok generáció szerzett már itt érettségi bizonyítványt. Számos tudós, művész, ismert közéleti személyiség került ki közülük, öregbítve az egykori iskola hírnevét. Bizonyára büszkén emlékeznek majd az Alma Materra azok a diákok is, akik a legutóbbi tanév végén vehették át az érettségi bizonyítványt. Ha valami igazán városias színvonalú Szentgotthárdon, akkor az egészségügyi ellátás biztosan az. A fejlődésben nagyon fontos lépcsőfok volt a mentőállomás felállítása 1965-ben. Akkor még mindössze egy gépkocsival rendelkeztek. Ma már lényegesen több mentőautóval tudnak a bajba jutottak segítségére sietni. A gépkocsikat korszerű életmentő készülékekkel is felszerelték. A körzeti orvosi ellátás színvonalát az 1976-ban átadott rendelőintézet nagyban emelte. A 4 körzete egyenként 1800-2500 beteg jut Szentgotthárdon, és ez megfelel az országos átlagnak. Az 1930-as évektől kezdve óriási szerepe volt a Szentgotthárdi Iskola Szanatóriumnak a magyar népbetegség, a TBC elleni küzdelemben. Ezt a hivatását az intézmény egészen 1960-ig töltötte be. Majd itt alakult meg az országban másodikként a megyei általános rehabilitációs kórház. Az egészséges levegőjű nyugodt környezetben mozgásszervi, szív-, gyomor-, bélrendszeri betegségekből és idült tüdőbajból felépülők találnak teljes gyógyulásra az utókezelések során. Sok szeretettel, megértéssel gondoskodnak az idős, munkában megfáradt emberekről az öregek napközi otthonában. A kellemes környezet hasznos időtöltést és társaságot kínál az idős embereknek. A rendszeres orvosi ellátás is hozzátartozik a gondoskodáshoz. Szentgotthárd tudatosan készül a városi cím elérésére. Mindent megtesznek, hogy az életkörülmények megfeleljenek az elvárásoknak. Folynak az építkezések, újabb és újabb lakások nőnek ki a földből. A jelenlegi 5 éves tervben több mint 100 millió forintot fordítanak a lakásépítésre, és természetesen szorgalmazzák, támogatják a családi ház építkezéseket is. A fejlesztési tervekből nem hiányzik a korszerű építkezéshez elengedhetetlen víz- és csatornahálózat bővítése sem.
Az eredmények, a gyors gyarapodás azt bizonyítják, hogy mindent meg is tesznek a cél érdekében. A sok-sok évszázada létező település korszerű várossá fejlődött. Az egykori templom romjain még dolgoznak a régészek. A tervezők asztal már kész az ősi templomból kialakítandó, impozáns művelődési központ makettja. Az épület és a majd benne folyó munka jelképes kapocsként fogja össze Szent Gotthárd 800 esztendős történetét, s mutat a jövő felé.